Pronto, Denise. Nini, megy fel. Wow! Mi fel? Én többet török. Csícsú! Mutassuk meg, hogy ez a fa nagy, mi? Mi lesz a más is meg fel már. Aha. Szereti, nézd meg. Na, ki akarja megvacsorázni? Na, nagyon nagy ugorjál, majd kitörjük a lábad. Ne, virmezd le a gombát. Jaj, nem még tud lejönni! Macska, mit csinálsz? Most lesolna meg. Jaj! Nincs. Ja, nem nagyon van. Állj alatt, hogy eszen rád. Gyere, gyere! Nem arra vékony! Csilló, gyere! Csi. Nem azt arra, Csicsú! Hát rukolj! Ne, hát. Ne fordulj meg, Pagi! Ne ugri! Csics? Gyere, csics! Gyere, itt kell. Hogy hívjad? Belül. Belül. Csicsvej. Gyere! Wow. Le akar ugrani. Nem ott te csicsa! Menni fog meg, mert elmegy. Hogy érem el? Nem érem el. Csilló, gyere! Áú, beakadtam. Csics, gyere! Mi félszeget! Angyalkam, gyere, Cici! De félni, hogy sír! Gyere, szedd le! Gyere, Andaka! Fogadtad meg a telefon.